Szia! Lani vagyok. 11 éves vagyok. Budapesten lakom. Angolul beszélek, és magyarul és németül tanulok. Rafa vagyok, 12 éves vagyok, Pest lakom, Pesten lakom, angolul és németül és spanyolul beszélek, és magyarul tanulok. William vagyok, 12 éves vagyok, és belga vagyok, és angolul beszélek, és hollandul, és franciául, és kicsit magyarul beszélek. Bye! Jó napot! Ellen vagyok, amerikai vagyok, angolul beszélek, franciául beszélek, magyarul beszélek, és oroszul beszélek. Vagyok, 12 éves vagyok, albán beszélek, angolul, kicsi magyarul beszélek, albán vagyok. Szia! Hello! Marco vagyok, és amerikai vagyok, és 12 éves vagyok, és szeretek aludni. Szül vagyok, 12 éves vagyok, magyarul, koreaiul és kicsit németül beszélnek, magyarul tanulok, és Budapesten élek. Szia! Ha vagyok, 13 éves vagyok, kínai vagyok, kínaiul, angolul és kicsi magyarul beszélek. Szia, Rana vagyok. Hello. Szia, Roy vagyok, 11 éves vagyok. Én beszélek magyarul, angolul, koreaiul, és németül és magyarul beszélek. Szia! Szia, Katrina vagyok. 12 éves vagyok, fél magyar, fél amerikai vagyok, angolul és magyarul beszélek. Szia, Anna vagyok, 12 éves vagyok, magyarul, angolul és dánul beszélek, és én nagyon kicsit franciául. A kedvenc hobbim foci, feküdt és tenni. Szia, találtam ezt a kicsi világ, rózsaszín világ.